Sziasztok! Július elején a Eurobike-on mutatkozott be a Magishine legújabb lámpacsaládja, a Hori. Ezt el is küldték nekem tesztelésre, lássuk mit tud. Elsősorban országútisoknak és városi felhasználásra javasolja ezt a lámpát, illetve ezt a lámpacsaládot a Magishine, de a tesztjeim alapján én úgy gondolom, hogy ennél azért sokkal több potenciál van benne, és szélesebb közönségnek is bejöhet ez a kis lámpacsalád. Két verzióban kapható, a 900-as, illetve az 1300-as verzió. Mindkettő Garmin negyedfordulatos rögzítéshez passzol, de a dobozban található kiegészítőkkel rengetegféle módon rögzíthetjük a kerékpáron, és az Alti szériától eltérően itt már mi választhatjuk meg, hogy a tetejére vagy az aljára szeretnénk felszerelni a rögzítési pontot. Így alapállapotban simán szerelhetjük a GPS konzol alá a GoPro rögzítésre, de hogyha szeretnénk, akkor a kiegészítő tartozékokkal a GPS és a GPS konzol közé is felszerelhetjük, és így, mint egy szendvicsbe gyakorlatilag ide tud beépülni a lámpa maga, úgyhogy ez is egy extra rögzítési pont. Maga a lámpa az egy nagyon kompakt és letisztult formavilágú kis izé, és látható, hogy mondjuk az Alti szériánál lényegesen rövidebb, de még az Evo szériánál a nagyobbik 1300-as verzió is alacsonyabb, mint az Evo szériának az 1100-as verziója. Mint említettem, két különböző verzióban érhető el. A 900-as verzió az 900 lumen tud, egy 2000 mAh aksi dolgozik benne. Itt a főfényen kívül két oldalsó ledet is találunk, ez ilyen éjszakai és nappali menetfényként funkcionál. Az 1300-as verzió az 1300 lumen tud, 3200 mAh aksi dolgozik benne, és benne a főfényen felül még egy szórt távolsági fényt találunk. Az akkumulátor kapacitás különbsége miatt a súlyuk is eltérő, illetve a méretük. Az 1300-as egy picikét nagyobb és egy picikét nehezebb, de ez is körülbelül olyan GoPro súlyban van, és simán felmertem szerelni a bukomra a GoPro konzolra, és tökéletesen lehetett vele úgy is haladni. További eltérés a dobozok tartalmában fedezhető fel. A 900-ashoz többféle kiegészítőt találunk, tehát ez jár egy Garmin fül, egy Garmin talp, egy Wahoo fül, illetve egy Wahoo talp, és egy Garmin GoPro adapter. Ehhez képest az 1300-asnál egy Garmin fület kapunk, valamint egy Garmin GoPro átalakítót, de az 1300-ashoz jár a távirányító is ajándékba, mind a kettő működik egyébként a standard USB-C-s távirányítójával a Magishine-nak, de az 1300-ashoz nem kell külön megvenni. Én mindenféleképpen javaslom ezzel használni, egyébként sokkal kényelmesebb, mint a kormány alatt nyúlkálni. Ha az áraira is kíváncsiak vagytok, akkor a leírásba teszek le egy linket, amin meg lehet tekinteni ezeknek az árát, illetve lesz egy kuponkód is, amit lehet használni a vásárlásnál. A világítási képe a főfények tekintetében az Evo szériájéhoz hasonlít, tehát egy ilyen tölcsér alakú, lecsapott tetejű, határozott fényképe van, ami országúti, illetve közúti haladásra tökéletesen alkalmas, mert nem vakítjuk el a szemben közlekedőket. A két lámpa fénye leginkább a kiegészítő fények tekintetében tér el egymástól. A 900-asban van ugye ez az éjszakai nappali menetfény, ami tök jó villogással jelzi, hogy mi közlekedünk. Az 1300-as viszont kiegészítő fényként egy távolsági fényt kapott, ami egy sokkal szélesebb, szórtabb fényt biztosít, ezzel ideálisabb lesz földutakon, erdőben, olyan kivilágítatlan helyeken, ahol nagyobb szükség van a szórt fény használatára. Az eddigi tapasztalataim alapján úgy gondolom, hogy a 900-as verzió az egy tökéletes választás lehet országútisoknak, nappal is nyugodtan fel lehet tenni a bringára, és nem fog zavarni, nem fogja elrontani a bringának a képét. Az 1300-as verzió pedig a távolsági fényszórója miatt úgy gondolom, hogy gravel és bikepacking túrákra is ideális lehet. Noha a teljes éjszakás kalandokat nem fogja támogatni ez az aksi, viszont külső aksiról bármikor menet közben is tölthető a lámpa, USB-C-n keresztül, úgyhogy ez is igazából megoldott. Mindkét lámpa egyébként a Magishine FTR kompatibilis lámpáival összepárosítható, így egyszerre is vezérelhetőek, valamint mindkettőnek a világítási funkciói személyre szabhatóak a Magishine appban, ugyanúgy, mint az Alti szériás lámpáknak is. Amit még úgy gondolom, hogy funkcionálisan lehetne fejleszteni ezeken a lámpákon, az például az, hogy működhetne ez
a távirányítón kívül mondjuk a DI2-es Shimano rendszerrel. Van már ilyen lámpája a Magiciannak, és azzal a távirányítót úgymond skippelni lehetne. Illetve az alkalmazással kapcsolatosan még fejlesztési javaslatként vetném fel, hogy jó lenne, hogyha nem csak a főfény, hanem a kiegészítő fényeknek a fényerejét, illetve módjait is lehetne mondjuk módosítani az alkalmazáson keresztül, illetve hogyha a főfény, illetve mellékfény villogási sémáját lehetne módosítani, mert jelenleg ebből csak 2 érhető el magában az alkalmazásban, de ezt szerintem program szinten elég egyszerűen lehetne módosítani. Összességében úgy gondolom, hogy megint egy tök jó lámpacsaládot dobott össze a Magician, és ezzel, hogy alulra és felülre is felszerelhető a konzol, ez szerintem egy nagyon jó előrelépés, ezért már sírtam ugye az Alti szériánál, talán akik jobban követik a csatornámat, az Alti 800 V2-nek a tesztjében emlékezhetnek erre, és talán úgy gondolom, hogy igazából saját maguknak is generáltak egy konkurenciát, mert ezzel a lámpacsaláddal szerintem 1-2 lámpáját nyugdíjazni fogja majd a Magician, mert egyértelműen kenterbe veri mondjuk az Evo sorozatot szerintem, mind kialakításban, mind pedig összeépítés minőségében és modularitásában, úgyhogy merem ajánlani ezt a lámpát, és igazából azon kívül, hogy az akkumulátor kapacitása kisebb, nem feltétlenül találtam más olyan dolgot, amiért az Alti szériának az U modelljét érdemes lenne választani jelen pillanatban. Mint mutattam, ugye lényegesen kisebb és kompaktabb ez a lámpa, és sokkal könnyebb is, úgyhogy országútira mindenképpen úgy gondolom, hogy ez az út. Ez a videó most ennyi lett volna, remélem, hogy hasznosnak vagy érdekesnek találtátok. Ha így van, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!